ugye megfogom, és fejzőre gondolom. Na, azért óvatosan. Óvatosan játszunk a szavakkal. Jó, mivel nincs kedvem mit tenni 3 percet, ezért kiengedlek. Mondjuk azt lehetett a 3 óra. Tovább jövünk be. Még egyszer ilyen ne forduljon elő. Viszontlátásra. Jön az alhás amúgy. Persze, hogy jövünk, öcsi. Hogy azért raktam ki, mert nem állhatok csak úgy meg itt, másrészt meg azért is szeretnék az úrral elbeszélni, hogy látja, nincs. Ja, ó, Én basz. számolkozok önnek valamit a fényét helyett. Visszajelző. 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 IC-be gyúrjál merre? Várjál. Na, uram, esküszöm, még egy hibát meglátok, vagy kettő. Én, figyelj, nem tudom ezt, hogy egy rendőrség miért van ilyen rossz kezekben. Én sem, de előzőleg sem volt jóba. Na de hallod, figyelj már Géza. Hát itt a rendőrségnek a kapujánál kapcsolt fel villogót, mert nem állhat meg itt csak így. Vészjelző. Te mi vagy? Jelölök el, rendőrének ez esetben alkotmányvédelmi és a igazgató helyettes. Na de várjunk, hogy vettek, hogy Volánbusznak a lídere? Az egy másik kérdés. Szerintem megkezdeni, hogy lesz az igazgató, szóval mivel te vagyok Volánbusznak a lídere, ezért nem lesz az a lídere itt a alkotmánynak. Miért is? Mivel a Volánbusz egy külön frakció, és abban vagy a líder. Szerintem nem jó helyen léptem be. És miért jön mindenki át ide? Na. Jön. Tessék? Ja, én most csak Várjál. IC6, jó. Csak valaki itt van nem R6-os vagy R15-ös skinbe, és más embernek teszi ki magát, rendőrséges póló van. Szép napot. Szép napot. Akkor miről is szeretne beszélni velem? Mondja? Szeretne rendőrséghez jelentkezni? Jelentkezni szeretnék, igen. Értem. Hát akkor ezt pénteken vagy szombaton 10 órakor tudja megtenni, hogyha azon neki jó. Életileg jó. Jó, Ha rendben. nem, akkor úgyis írni fog kiváltva. Jó, rendben. Másrészt meg változtassa meg a skin formáját R6 vagy R15-re, és változtassa meg a pólóját, mert más embernek teszi ki magát. Rendben. Jó, akkor ennyit szerettem volna. Viszlát. Jó napot! A picsába miért rak át? Bazd meg kilaggol... Na. Kovács Géza engem miért követ amúgy? Hát mivel szerinted nem vetted észre, hogy 3-szor szóltam, egyben követte magát, hogy beszélni szeretnék? Na, mondja. Na, akkor elsőnek is visszatérve ugye a korrupció megelőzés és ügyeléshez. Igen. Egyetértek, ebben egyetértek. MVS vagy alkotmányvédelem egybe, alkotmányvédelem nem szólhat hozzánk egybe, MVS jöhet max hozzánk országos szinten, hogyha országos szinten van, azon belül a tech, ez nem jöhet, alkotmányvédelem ugyanúgy. De elsőnek az a kérdése a Urfitól, hogy ő nem alkoholos sört ivott a kollégám, hanem alkoholmenteset, amit szolgálatos szaladinni, mert ez egy üdítőnek Jó, rendben, ehhez amúgy hozzászólnék, hogy amúgy OC azt írta be, hogy sört, így hangosan ráizél sörre. De attól még bármi lehet. Azt értem, de... Alkoholos sör is lehet. Na mindegy, ez már más téma. Nekem azt szeretném megkérdezni, hogy akkor miért mennek ki a rendőrség, vagy a techhez és egybe a fényhíd használattal. Ehhez majd el fogom csípni a fülüket is, de először azt akarom megkérdezni. Egyben már intézkedik az ászlós, hogy
azt akarom még megkérdezni az uraktól, hogy vagy hogyha van itt hölgy, akkor hölgytől is, hogy miért basztatjuk a területási központot. Igazából ehhez hozzászólok, hogy nem szírásból, de légy szíves. Nem magával Hát beszélek, na várja. Na mindjárt mutatok neked egy videófelvételt, mit szólsz hozzá? Isten nekem